Szent László Vitézeinek vagyok a vezetője. A társaságunk több mint 25 éve alakult meg. Olyan barátokkal alakítottuk, akik szintén úgy nőttek fel, hogy ugye, ha egy kis időnk volt, szabad időnk volt, akkor már is valahol kint voltunk a természetben. Hát ha egy fadarab volt, akkor az vagy kard lett belőle, ha hajlott és volt nálunk zsineg, akkor íjat készítettünk, és ez nem múlt el a gyerekkorral, hanem egyre jobban beleéltük magunkat ebbe a dologba, és így váltunk egy csapattá. Ebben az évben 20 éve vagyok én Hollókőn, mindjütt ment. Tulajdonképpen 20 éve költöztünk ide a családommal. Akkor az 5 éves kisfiammal és a feleségemmel, és úgy gondoljuk, hogy ez 20 év alatt is visszanézve erre, hogy ez egy jó lépés volt. Engem mindig is a történelem érdekelt. Tehát a történelem, a hadtörténelem. Én voltam tanár is, tanítottam történelmet is, könyvtárban is dolgoztam, művelődési házvezető voltam. És azért esett Hollókőre a választásunk, mert itt voltunk egy várjátékon, meg lettünk hívva egy várjátékra, és láttunk egy üres várat. Ez abban az időben, 20 évvel ezelőtt, ilyen jó állapotú üres vár, ez ritka volt Magyarországon. Ez egy nagyon nagy csalogatás volt. Végül is így kerültem ide Hollókőre, tehát ebbe a történelmi környezetbe, amiben azt hiszem, hogy meg is találtuk a helyünk. Gyönyörű környezet, tehát maga az egész vidék, tehát az egész Nógrád a kis barátságos dombjaival, lankáival, erdeivel, napsütötte tisztásaival, és azokkal a történelmi emlékekkel, amikkel rendelkezik, várak sokasága, várromok. A Drégei vár, ugye a Nógrádi vár, de Buják is itt van, elbújva ugye még mindig a lombok és a bokrok közé. Aztán van a Salgói vár, onnan már csak ugye egy jó, erősebb pillantás és a Somoskői vár fülek, de akár ugye Széchenyi is, mint város és várt, mostan lévő kastélyával is, tehát ezek mind olyan, amikre érdemes elmenni, megnézni, gyönyörködni benne. Valami varázslat van ezeken a helyeken. A 13. század második felében indul el a nagy építkezés. Ezek a várak, amikor megépülnek, nagy részük, döntő részük, amikor megépül, ezek még nem végváraknak épülnek. A szerepük az lesz, hogy az első tatárjárás után felkészítsék az országot, és majd menedéket nyújtsanak, hogy amikor esetleg bekövetkezik majd egy második tatárjárás, hogy akkor menedéket nyújtson a környék lakóinak. A váraknak a fénykora az, akkor lehet beszélni fénykorról, amikor a várak épülnek és szépülnek és fejlesztik őket. Ez a fénykor. Amikor egy vár nem csak azért épül, mert véd, hanem azért is, mert egy bemutató tér, hogy mivel rendelkezünk, milyen anyagi háttérre rendelkezik az a nemzetség vagy az a család. Na most pontosan az a nagyon nehéz, hogy amikor elmegy az ember egy várhoz, és nem látjuk azt, hogy akkor milyen volt, hanem az, hogy lerombolt állapotában most milyen. És akkor körbenéznek, és akkor hát itt csak a fákat látom, a füvet, a kövek között, meg ugye a kék az ég és szépek a felhők, akkor ez, de hát itt hogy éltek, tehát és akkor itt még gazdagság, meg ilyenek, hát itt semmi nincs ma már. Amikor látunk egy padlótégla darabot, és abból azt látjuk, hogy a padlótégla az nem egy ilyen egyszerű csak is padlótégla, hanem kidomborodó motívumok, ilyen virágfüzérek. Vagy mondjuk ugye a Hollókői vár esetében ott ugye az ágaskodó oroszlán koronával a fején, és ezeken csak jártak. Szóval ezek az emberek, ezek egész másképp éltek, mint mi. Tehát nem egy fröccsentett világban éltek, hanem ott valószínű minden tárgynak lelke volt. Szóval ott olyan szépség vehette körbe őket, amiről sajnos ma már nem nagyon van fogalmunk. Azért, amikor kitörnek a várháborúk, tehát a végvári időszak, ez a fénykor azért azt lehet mondani, hogy itt azért befejeződik. Hiszen onnantól kezdve már nem a reprezentációnak lesz majd az eszköze, hanem a védelemé, és azok ostrom során azért ezek a várak tudnak sérülni. És utána a helyreállítás már nem abban a megközelítésben történik, hogy jaj, a padló csempék összetörtek, és akkor, hanem jó, tegyetek most oda valamit, hogy lehessen járni, mert hogyha megint jön az ellenség, akkor nekünk ezt tudnunk kell használnunk ezt a teret is.
Amikor 1541-ben Buda elesik, ugye Csellel elfoglalják a törökök, és három része szakad az ország, onnantól kezdve viszont már a cserháti várak végvárra válnak. Ugye Budáról indul Ali Basa, és hát ő Vác után először majd jelentős ellenállást majd Drégelyen fog találni, ahol Szondi György ugye bevonul a katonáival, és nem csak a katonáival vonul, hanem kézművesekkel, illetve olyan emberekkel, akik azt mondják, hogy vagy itt fogjuk meg a törököt, vagy ha itt nem, akkor már késő, tehát a családjaiktól ugye elválnak, de ők készülnek arra, hogy ameddig tudnak, ellenállnak. És ez az ameddig tudnak, ez azt jelenti, hogy több mint 80-szoros túlerővel szemben legalább 3 napig tartják a várat. Tehát a törökök kénytelenek visszavonulni állandóan, ágyukat kell hozatniuk, ágyukkal lövik a várfalakat, és a baj az, hogy a belső tornyot azt szét tudják lőni a törökök, és az amikor leomlik, akkor a védők nagy részét maga alá is temeti. Egy olyan helyzetbe került a vár, ahol fel lehet szólítani őket, hogy adják meg magukat. Ali Basa beküldi a követét, és felszólítja Szondi Györgyöt, hogy adjátok át a várat, hiszen ezt már nem tudjátok védeni. Szondi György pedig a válasza az, hogy nem fogjuk átadni a várat. Tehát nem tudjuk pontosan, ugye nem voltunk ott, és nem jegyeztük le azt, hogy ki mit mondott. Annyit tudunk, hogy 2 apródot leküld Szondi, azzal, hogy Ali Basa tisztességesen nevelje föl, hiszen ők még keveset éltek. És utána indul el a törökök serege. És itt jön még az a történet, hogy nem megbújva várják a törököket. Kinyílnak a várkapuk, az ágyuk azok lesöprik az oda özönlő törököket, és amikor ugye a lőporfüst elül, akkor azt veszik észre a törökök, hogy nem ők támadnak már, hanem a vár megmaradt törzsége ront rájuk. A leírások szerint ugye Szondit azt karddal le se tudják vágni, hanem majd muskét a golyóval lövik meg, tehát a lábon találják, akkor téldre ereszkedve harcol tovább, egészen addig, amíg egy újabb muskét a golyó végleg nem teríti. És azt tudjuk, hogy Ali Basa ugye tisztességgel temetteti el Szondit, tehát megadja a végtisztességet neki, mert tiszteli, hogy igen, ez egy olyan ember volt. Viszont a törökök akkor így találkoznak azzal, hogy ajjaj, tehát itt azért van egy olyan ellenállás a magyarokban, hogyha ha ezek még ennyire kevesen vannak, ennyire reménytelen helyzetben, akkor is életveszélyesek tudnak lenni. Jelentősége minden várunknak van, ugye akkor van jelentősége, hogyha még magyar kézen van. Lipoly túlpartján Busa nevű torony, egy kőtorony, ahol megint csak olyan védőkkel találja szembe magát, akik nem adják meg magukat. Tehát hiába akárhány roham van, és egyszerűen nem tudják bevenni, egészen addig, amíg hozatnak ágyukat, rommá lövik a tornyot, és akkor tulajdonképpen a védők akkor fogják át, már nincs mit átadni. És Ali azt mondja, hogy megtarthatjátok a fegyvereiteket, és szabadon vonulhattok el. Találkoznak ilyennel. Ez nem azt jelenti, hogy mindenki ilyen harcos volt, hiszen mondjuk Hollókői vár az árulás útján fog majd a törökök kezébe kerülni, hiszen a 2 kapitány közül az egyik az ugye élete végéig védeni a várat, a másik viszont ugye gyáva ember. Mindig változnak ezek a dolgok, tehát hogy a hadi események alakulnak, úgy válnak egyre jelentősebbé a váraink. De például amikor Eger elesik, akkor Eger szerepét az írások azt mondják, hogy Széchenyi városa is vára veszi át. Tehát a felvidéknek az egyik kulcsa az majd Széchenyi lesz. Tehát minden egyes ilyen vár, én azt szoktam mondani, hogy ha jársz egy várban, és hogy mondjuk elmész a drégei várba, akkor ezt vedd úgy, hogy itt, ahol te lépkedsz, itt lépkedett Szondi és a vitézei. És ez egy olyan dolog, hogy ott találkozhatunk az ő lábnyomukkal, a jelenlétükkel. Ott megint kap egy olyan pluszpontot, amit magával visz már. És ezeket érdemes gyűjteni, ezeket a pontokat, mert azért a hétköznapi kihívásokban, aki nincs felkészülve, nincs megerősödve, ez nem biztos, hogy azt jelenti, hogy fú, itt most harc lesz, meg kardot kell fogni. Nem. Vannak hétköznapban olyan dolgok, olyan események, amikor az embernek úrrá kell lennie. Lehet, hogy csak magamat kell legyőzni, de hát ez a legnagyobb feladat, de hoz erő kell, és ezeket lehet gyűjtegetni ezeken a helyeken. A
magyar emberektől a fegyverviselés az soha nem állt messze. A tatárjáráskor itt olyan fegyveres állománnyal rendelkezik a király, amire nem is gondolt volna az egyszerű emberke, vagy még egy történés sem, de a földben megőrzött leletek azt mutatják, hogy mindenütt fegyverek vannak. És ez azért az évszázadok alatt ez azért nem fog elkopni teljesen, tehát ezért ez megmarad. A várjátékok során, amiket mi be tudunk mutatni, az a középkor fegyver használata, tehát párviadalok során, illetve úgynevezett ilyen kisebb csatákat is lehet produkálni. Ez azt lehet mondani, hogy nevezzük így az Árpád kortól egészen a kuruckorig, ahol már megjelennek az ágyúk, megjelennek a muskéták, de ebbe a kettő közé pedig ugye pont beleesik az a végvári időszak, amikor a törökökkel kellett küzdeni. Tehát érdemes egy ilyenbe részt vennie magát az embernek, mert átitatódik, és ez egy jó mulatság. Én azt szoktam mondani, hogy a történelem az nem tananyag. Aki nem ismeri a történelmet, nem tudja azt, hogy mi várhat rá, mi várhat ebben az életben, amit éppen most él. Tisztában kell lennünk azzal, hogy Európa kellős közepén vagyunk. Ez mindig egy nagyon fontos és jelentős hely volt a történelem során, és ez nem fog változni. És hogyha bajban van az ország, akkor a történelem során ez kiderül, hogy itt gyerekek, itt egy segítség van, a Jóisten. És a hitre, arra ma is ugyanúgy szükségünk van, és találkozni mindazzal az erővel, ami mozgatja az egész világot, ez egy nagyon fontos dolog, de kell nekünk mégis egy emberi képlet, ami szerint a magunk életébe tudjuk ezt így valahogy beolvasztani, és érdemes tudni azokat a dolgokat, amiket az ősök. Hihetetlen mennyiségű tudás volt. Egy földművesnél, aki meg tudja teremteni azt, hogy a családjának az asztalán van ennivaló, az egy hihetetlen tudás. Egy állattartónál ez szintén. Aki mesterember, tehát valamelyik mesterségnek volt a tudója, hát próbáljon megcsinálni egy csizmát. Csak úgy. Tehát ez mind-mind érték, és én úgy gondolom, hogy ez az értéket, ezt föl kell fedezni saját magunk környezetében. Ennek a vármegyének a címerpajzsa ugye egy vitézt mutat, akinek szabja van a kezében. Ez nem véletlen, tehát ez egy végvárvonal volt. Tehát nekik tudni kell megtartani ezt az országot, és az érdekes az országon belül, hogy kell megtartani, hát úgy, hogy megtartjuk a saját hagyományainkat, mindaz, amivel rendelkezünk. És ez egy nagyon fontos dolog, hogy a történelmi emlékeinket úgy tudjuk ápolni, hogy az látható legyen még a sok-sok elkövetkező generáció számára.